kontyos réce 1965 óta hazánkban is fészkel, leginkább a Dunántúlon. De télen az átvonuló példányokkal találkozhatunk kisebb-nagyobb csapatokban. Ilyenkor a be nem fagyó vízrészeken keres menedéket. A nyílt vízfelszín kincset ér. Tőkés récékkel, hattyúkkal és szercsekkel osztoznak rajta. Nem ritka, hogy harcok alakulnak ki érte. Hossza 40-47 cm, szárnyfejsztávolsága 67-73 cm. A hímnek fejhez simuló kontja van, de ez nem mindig látszik. Megfigyelhetjük, hogy nem mindegyik hímnek áll a kontja. Az általában izgalmi állapotban és udvarláskor látható. De sokszor, mint most is, csak a szél borzolja föl. Könnyen megkülönböztethető a többi récefaj hímjétől fekete-fehér színéről. A tojó viszont a sötétbarna árnyalataiban tündököl, és jelen példány nem kisebb egyéniség, mint az előbb megfigyelt hím. Akár 6-7 méter mélyre is lemerült táplálékáért, ami elsősorban apró halakból áll. Emellett puha testűeket, rovarokat és növényi részeket is fogyaszt. Most azt láthatjuk, ahogyan a fagyúirigyéből magára keni a fagyút a tollai felületére, hogy azokon ne szivárogjon át a víz. Így bőre gyakorlatilag száraz marad, még akkor is, hogyha több méter mélységbe merül. Nagyobb vízmélységű, sűrű, magas növényzettel övezett tiszta vízi tavakon költenek Észak-Európában és Ázsia északi részein. A fészket növényi anyagokból építi, az eldugott növényzettel borított részeken. Pehelytollakkal béleli. Néha csupán 5, de sokszor 12 piszkos fejértojást rak, melyeken 24 napig kotlanak, és 45-50 napos korukban a fiókák röpképesen hagyják el a fészket. Gyakran használja fajtás a fészkét, és ilyenkor 2 tojó közösen kotlik a temérdek tojáson. Bár a fiókák már 1 napos korukban tudnak úszni, de a táplálékot sokáig csak a felszínen gyűjtögetik. Az európai állomány jelentős része tengerpartok mentén, valamint a nagyobb, be nem fagyó folyókon és tavakon telel át. Akikkel itthon találkozunk, nagy részük Délnyugat-Európába vagy Nyugat-Európába tart. De egyre többen döntenek úgy, hogy nálunk töltik a telet, például itt a Balatonon. A Tihanyi rév által sokáig nyíltan tartott vízfelületeken, és most a kikötőkben, a hajóknak tört jégmentes foltokban találunk rájuk. ...2013 és 2018 között legalább 5 pár költött Magyarországon, de volt, amikor 50 költőpárt regisztráltak a Hanságban, Sárvár térségében és Tatán. Hazánkban nagy öröm viszont látni őket, védett faj. A kézre került elpusztult egyedeket regisztrálják. Ezeken többségében lőtsebb tapasztalható. Így megállapítható, hogy Magyarországon elsősorban az illegális elejtés, a felelőtlen, fajismeret nélküli récevadászat veszélyezteti őket. A hímet a kercerice gácsírjával könnyű összetéveszteni. A kercerice is télen jelenik meg nálunk, míg a kontyos récéket sokszor 20 fős csapatokban találjuk, addig a kercerice inkább magányosan kóborol, és inkább a fehér szín dominál a hím testtájékán, és van a szeme alatt egy fehér jellegzetes folt. A füstös récék inkább már a tojóval téveszthetők össze. Esetleg összekeverhető még a búbos récével, ami azonban amerikai faj, és nálunk csak 2003-ban figyelték meg a Hortobágyon. A fekete réce, amely teljesen fekete, szintén nem jellemző nálunk. Amivel azonban a legjobban össze lehet téveszteni, az a kerceréce. De nem tudjuk közelről lefilmezni. Nagyon félénkek. Itt számos kerceréce tojóval látjuk őket. Ők ezek a szürke testű madarak, fehér nyakcsikkal, sötétebb fejjel, és a szárnyvégnél, arról a fekete-fehér részről még könnyebb megkülönböztetni őket, hiszen a kontyos réce tojó barna.